kenusnak 3 dologra van szüksége: gyorsaságra, erőre és kitartásra. Attilát nem csak hazai, de nemzetközi vizeken is aranykezű kenusként emlegetik. Először 10 éves korában ragadta meg a lapátot. 1997-re már profi sportolóvá vált. 1000 méteren bajnok vagyok. Az athéni olimpián Attila bronzérmes lett az 1000 méteres távban. Egy profi sportolónak mindig a legjobb formában kell lennie, hogy elérje céljait. 2006-ot követően Attila beépítette táplálkozási programjába a Herbalife termékeket, és tovább növelte teljesítményét. Köszönöm, Herbalife, így sokat tényleg. Attila a Formula 1 sékkel kezdi napját testsúlyának megtartása érdekében, és hogy jó formában maradjon. A fehérjepor az izmok építésében vesz részt, a Liftoff pezsgő tabletta pedig segít, amikor fáradt és nem tud koncentrálni. A kedvenc terméke a Nightworks, amely segít az edzés után regenerálódni, és így szembe tud nézni a holnap kihívásaival. A Nightworks a legjobb. Az eredmények magukért beszélnek. Sikereket érek el. Az érmeket 2007-ben az Európai és Világbajnokságon sem tudták elvenni tőle, ezután következett a 2008-as pekingi olimpia, ahol minden ellenfelét maga mögött hagyva szerezte meg az aranyérmet. Mindig a jövőre koncentrálva Attila már most elkezdte felkészülését a 2012-es olimpiára. 3 hosszú év, 2006, 2007, 2008 után aranyérmes lettem. Nagyon boldog vagyok. Töltődjön fel ön is energiával, és győzön le minden akadályt. Hívja Herbalife tanácsadóját még ma. Herbalife. Higgyen benne, és sikerülni fog.